csodálatos Margit, gyerekgondok. De jó lenne felnőtt lenni, szülők nélkül járni, kelni, 10 gombócos fagyit enni, mindent kedvem szerint tenni. Nem kellene korán kelni, reggel iskolába menni, aludhatnék akár délig, tévézhetnék én éjfélig. Nem szólna rám soha senki. Jól lenne már rendet tenni, evés előtt kevet mosni. Van-e rajtad meleg zokni? Ami tetszik, azt tehetném. Télen sapkám levehetném. Nem szólnának, hogy megfázom, ha nincs rajtam a kabátom. Csizmát húzzál a lábadra, sálat tegyél a válladra. Kesztyű is kell, hideg a tél, csukd be szádat, mert fúj a szél. Nyáron pedig kint a strandon megszólítnak, lép te nyomon. Ne menj oda, mert süt a nap, ne fogdozd a bogarakat. Ne menj oda, mert mély a víz, és ez a gyereknek veszély. Ne csináld ezt, ne csináld azt, a sok tiltás könnyet fakadt. Hogyha én majd felnőtt leszek, mindent kedvem szerint teszek. Nem fogok én korán kelni, mégse szól rám soha senki. Vannak dolgok, mit nem értek, elmondok most párat néktek. Amikor én felébredek, anyukámmal beszélgetek. Ő már reggelit készített, ne legyen a család éhes. Apa is megy minden reggel, és emiatt ő is fel kell. Fogad most, és reggelizik. Ő már felnőtt? Miért teszi? Ő rá soha nem szól senki, hogy dolgozni kéne menni. Mégis indul minden reggel az iskolás gyerekekkel. Hogyha egyszer felnőtt leszek, én is mindent majd így teszek. Akkor inkább legyek gyerek, kit a szülei féltenek.